Hello, sziasztok, én Rainbow vagyok, és ez itt a Minecraft sorozatom második része. Ugye az első két videón nem sikerült olyan jól. Az Open Broadcasterben nem vette fel, csak az asztalt. Akkor volt olyan videóm, az első, amiben beszéltem, a beszélés érthető volt, de nem vette fel ugyanúgy a játékot. Most ez a videó azért kárpótlású van, mert ugye felraktam a két videómat, és mi lett vele? Nem vette. Most ezért van ez a videó, hogy lássátok, hogy mi hogy van. Látjátok, most már veszi. Láttátok, hogyha nézitek, hogy meg volt nyitva a YouTube. A többi videót is akarok kárpótlásról, mert felraktam két olyan videót, ami használhatatlan. Szóval minden megcsináltam, azt a 4 néző is megnézte. Gondolom nézheted, hogy én milyen béna vagyok, hogy még egy ilyet sem tudok megcsinálni. De hát, most már jobb lesz. Megcsinálom jól, és nem lesz semmi baj vele. Bocsánat. Ezt a videót már egyszer felvettem, csak közben jöttek. Ugye? Hát... most tudom, mit mondjak. Ezért ma még lesz egy Hearthstone videó is. Az a kártyás játék. Abban sem vagyok valami jó. De hát kárpótlású. Vagy Ségó. Nem tudom. Majd még eldöntöm. Hoppá. Leestem. Na. Passz. Kardom nincsen. Olyan szar vagyok. Bocsánat. Ha szeretnétek, még annyit tudok tenni, hogy ha válaszoltok még ma, akkor még lesz videó. De max még felrakok egy Hearthstone-t, és az meg lesz. Mert más annyira nem. Közben mindjárt indul.
Mi az? Ott volt egy ember? Ó, oh, remélem együtt vagyok vele. Láttam én azt a... Ott van lent. Mindjárt lejjek és megölöm csak. Vagy ő öl meg. Itt vannak. Látom, nagyon harcolnak. Ez mi volt? Láttátok ezt is? Hát én nem. Még mehet egy menet, ahol még bénább leszek. De azért megpróbálom úgy, hogy ne legyen vele semmi gond. És baj. De... melyikbe is kéne menni. Nem látok egyet se. Ott lesz egy... Mutatok egy durvábbat inkább. Ez olyan, hogy adnak ilyen kezdő felszerelést, ez nem az ultra, ez a sima. Itt vasat adnak a ultrába, vagy izébe, rosszul mondom, bocsánat. Abba gyémántot. És enchantolni kell egy íjat, arra fire-t, meg végtelent lehet azt hiszem rakni. És hát úgy ki kell lőni a TNT-ket, vagy egymást. És akkor a TNT, ha belerősz, akkor leesik. De az ultrában van ilyen bug, hogy ki tudod ásni valamelyiket, és akkor az egész pálya felrobban. Én tegnap előtt játszottam azon 2-t, hát úgy nyertem meg, hogy ilyen kőt is adnak hozzá, azzal meg beépítettem magamat. És akkor egy blokkon megmaradtam, a többi meg lelagolt, és akkor ott maradt. Azon röhögtem. Így gyorsan kell mozogni, ha nem mozogsz gyorsan, akkor lelőnek. És láttátok? Skywars 1-0, és akkor még belép 2 ember, 3. És akkor megint 15, 14, úgy itt állom, ha valaki belép az arénába, újra kezdi, ha kilép, akkor nem. Hát... Látjátok itt a vastuc, a végtelen, itt az ülő, meg a... Ez gyorsan kell, mert lelőnek simán. Berakok egy 10 szintet, az íjat. Ígyni. Ne! Ilyenkor nagyon laggos. Próbálják kilőni alólam. Én nem sikerül. Kellett.